Stubenföld Péter vagyok, az, aki sajátságos módon tálalja a matematikát. Ezért fordul elő nálunk a pillangóvadászat, a matrioska elv, a bakancsmódszer, és bizony-bizony néha szóba kerül Chuck Norris úr is. A mostani feladatunk az egyenlőtlenség megoldása bizony bakancs módszerrel. Amit itt látsz, az a röbetű, vagyis a recept, ez egy tevékenység lista, és hogyha egyenlőtlenséget használsz, ugye azt kell megoldani, akkor ez bizonyára célba juttat. Nézzük, értelmezési tartomány az első lépés, ET meghatározása. Utána feltételeznünk kell, hogy minden nagyobb vagy egyenlő, mint nulla, de számításba kell vennünk az értelmezési tartományt is. A következő pontunk az ábrázolás, és itt egy nagyon egyszerű szabály van. Ha a nyílnak a hegyét látod, akkor pozitív, ha a nyíl tollát látod, akkor az negatív, közben pedig könyveljük az eseményeket. Hogyan működik ez az egész? Hát az értelmezési tartománnyal kezdjük. Kezdjük is. Ez a feladat, hát akkor az értelmezési tartományt kell meghatároznunk. Mivel törtről van szó, a tört nevezője nem lehet zérus, hiszen nullával senki emberfia nem tud osztani, értelmetlennek tartjuk, kivételt képez Chuck Norris úr, akinek ez gyermekjáték. Tehát az x plusz 1 az nem lehet egyenlő nullával, akkor az x nem lehet egyenlő mínusz 1-jel, ez lesz nekünk az értelmezési tartományunk. A második pontunk a feltételezés. Fel kell tételezni, hogy minden nagyobb, mint nulla. Jó? Hát akkor ez, ugye ez a feltételezés, csak annyit írok, hogy felt, vagyis az x mínusz 1 az nagyobb vagy egyenlő, mint nulla. Figyelem, a számláló lehet nulla, azért, mert itt a feladat is megengedte a nullát. Ha a számláló nulla, akkor ez az egész tört az nulla, de itt a feladatban megengedték a nullát. Más a helyzet, ha nem engedik meg. Tehát akkor a másik, az x plusz 1 az nagyobb, mint nulla. Az egyenlőséget nem lehet megengedni, mert akkor a nevező nulla lenne. De csak azt tudjuk itt írni, hogy az x plusz 1 az nagyobb, mint nulla. A feltételezés készen van, akkor már csak meg kell oldani. X az nagyobb vagy egyenlő, mint 1, és x nagyobb, mint mínusz 1. Ne feledd, hogyha itt mínusz 1-jel szorzunk vagy osztunk, akkor az egyenlőtlenség iránya megváltozik. Feltételezés. Most jön a következő, az ábrázolás. Csak annyit írok, hogy ábr, jó? Hát egy x tengelyt kellene húzni, ez egy mezei szám egyenes, ahol itt van egy nulla, akkor van nekünk egy egyesünk, és van nekünk egy mínusz egyesünk. X nagyobb vagy egyenlő, mint 1, akkor ide pötty jön, és itt lesz a nyíl, igen, milyen tört nyilat rajzolunk, ezeket nagyon jól el lehet helyezni, lefelé is lehet rajzolni őket. A másik x nagyobb, mint mínusz 1, nincs megengedve az egyenlőség. Akkor karika, és jobbra mutat a nyíl. De hol van a bakancs? Nagy csillagom, most jön a te bakancsod, itt van a bakancs, jó, ide rajzolom, oké? Egyszerűen azért, mert te jössz a mínusz végtelen felől, és végig sétálsz a számegyenesen. Ezek az értékek, ezek, ugye ketten vannak, akkor 3 részre bontják a számegyenesünket, mindig mindent könyvelni kell, tehát 1-es, római 1, római 2-es eset, és római 3-as eset. Jó? Most mi a római 1-es esetet vizsgáljuk, ott állsz, úgy kell elképzelni, mintha te benne lennél, jó? És körülnézel, akkor láthatod, hogy ennek a tollát látod, és ennek is a tollát látod, tehát mind a kettő negatív. Vagyis
A római egyes esetben az intervallum határokat mindig kell írni, tehát x nagyobb, mint mínusz végtelen, és kisebb, mint -1. Ebben az esetben kutakodunk. Mind a kettőnek a tollát látom, akkor a törtünk az úgy néz ki, hogy mínusz per mínusz alakú. Igen ám, csak hogy az plusz, az nagyobb, mint nulla. De a feladat azt mondta, hogy kisebb legyen, mint nulla. Hát akkor ide írjuk, hogy nem jó. Ez nekünk csillagom nem jó. Jól van, a határokat is meg kell vizsgálni, de ugye a -1 nem is része az intervallumunknak, oké? Tehát a határ az nem lehet jó, néha előfordul a fordítottja. A második esetben, hát akkor már baktattál a bakancsoddal, csillagom, látod? Már most itt vagy a bakancskáddal, jó? És most nézzünk szét. Akkor a következőről van szó, az intervallumot mindig ide kell írni, tehát nagyobb, mint -1, és kisebb, mint 1. Igen, ha meg van engedve itt az egyenlőség, csak hogy ez jobbra mutat ez a nyíl, akkor ez az 1-es, ez nem része a 2-es intervallumnak, ez majd a 3-as intervallumnak lesz a része. Jól van, akkor a római 2-es itt van, nézzük meg, mit látunk. Ez itt -1, akkor azt kell kell keresni, ez a -1, az az x plusz 1, az x plusz 1 az a nevezőben szerepel. Tehát ez pozitív, a nevező az pozitív, akkor kizárásos alapon a számláló csak negatív lesz, mínusz per plusz az mínusz, és akkor ez jó. Ez jó, mert a mínusz az kisebb, mint nulla, tehát akkor ez itt jó. Nézzük meg a határokat, ez sem része és ez sem része, tehát itt a határokat nem tudjuk. Levizsgáltuk, de nem jó. A harmadik esetben az x vonulodébb a kis bakancsod, így, most már itt sétálgatsz, jó? Ebbe a harmadikba. Írjuk az intervallumot, ez nagyobb vagy egyenlő, mint 1, és kisebb, mint plusz végtelen. Ide miért nem írok egyenlőséget? Azért, mert soha nem szabad oda egyenlőséget írni, mert a végtelen az nem egy szám, hanem egy szimbólum. Ezért. Jó, akkor ebben az esetben nézzük meg. Ha ebben az esetben vagyunk, akkor mind a kettő az pozitív, ez abból látszik, hogy a nyílnak a hegyét látom. Hát akkor ez az eredeti törtünk, ez plusz per plusz alakú, ami plusz, na de a plusz az nagyobb, mint nulla, csillagvirág, de a feladat azt mondta, hogy kisebb vagy egyenlő, mint nulla legyen, tehát nem jó. Akkor ez nekünk nem jó. Ez nekünk sehogyan nem jó. Vizsgáljuk meg a határokat. Hát itt az plusz 1, az része az intervallumunknak, az lehet is. Nézzük meg, hogy ha az plusz 1, akkor a számláló nulla, a nevező az 2, 0 per 2 az 0, és itt a feladat kiírásában meg van engedve az egyenlőség, tehát amúgy ez az intervallum az nem jó, de a határ az jó, tehát x egyenlő 1 az megfelelő. Amikor ide elérkeztünk, jó, akkor nézzük meg, hogy mit csináltunk eddig. Feltételezés megvan, ábrázolás megvan, ugye Nyílhegy Nyíltól, könyveljük az eseményeket, végigvettük, hát akkor ezek szerint már készen van a megoldás. Készen is van, csillagom, jó? Mert ez nem jó, ez jó, hát akkor ezt a jót írjuk. Itt van a határ, hogy mit kell írni. Akkor x egyenlő, ez a -1 és 1. De nincs megengedve az egyenlőség, ezért balról jobbról nyílt intervallum a jele kifelé mutató szögletes zárójel.
akkor a harmadikba az nem volt jó. De azt találtuk, hogy egy érték, egyetlen egy az jó, tehát x egyenlő 1, akkor úgy kell írni, hogy unió, oké, unió, és x egyenlő 1-jel. Hát lehetne ezt egyszerűbben írni, úgy, hogy megengedjük itt az egyenlőséget, és hozzájutottunk az végeredményünkhöz. Tehát ez balról nyitott intervallum, és jobbról zárt intervallum, és ez lesz a feladat megoldása. Kérdezhetnéd, hogy miért kell recept, amikor van magyarázat? Egyszerű. A szó elszáll, picinyem, a recept megmarad.